Olyan messze még a ellenséges borda. Úgy kóvájgunk már, mint egy marhacsorda. A lábunk ég, az izmunk pár, és roncunk szikrát rá. Képzelj csak el egy szép és kacírlányt! Jól hallottad, egy szép és kacírlány! Az arcasság az, mint a hold, a csókja, mint a mély. Azt jelzik pont egy erős kar, s egy sepphely megígér. Kit érdekel, hogy szép és rég vagy véd és kókat? A fontos az, hogy főzzöl jókat, marhát, disznót, csirkét. Aki muszklén nincs, az szép szavakkal hódik. De egy fényes páncél minden nőt elbódít. Hogyha megkérdez 100 harcos nőt, a bajja mind a lány. Mi kell nekünk? Egy szép és kacírlány. A párom ilyet hiszel majd. És nagyra értékel. És saját véleménye van. És rám szól, hogyha kell. Pártisztrabóknak, hősityóknak mind bedőlnek. Ez a szép elmélet gyakran dől meg. Sok a bájos hölgy, ki szívét nékem adta. Ilyen tisztes hölgyből egy van csak az anyja. Igen, ott van már a sok szép nő, csak őt számol néhány. Mi kell nekünk? Egy szép és kacírlány. El kellne itt. Egy szép és kacírlány. Egy szép és kacírlány.